végre megérkeztem. Hát igen, végre megérkeztem ebből a városból. Összevesztem a barátommal, de ki szeretnék vele békülni, de már nem tudok. Inkább megállok. Ó, pontosan jött a plusz. Hello, uram. Hello. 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 Igen. Maga egy kicsit ismerős nekem. Magát hogy hívják? Az én nevem Jackson. Ez érdekes. És magát? Cody. Zsír. Maga nem Las Venturesban lakik? De. Na de, honnan tudja? Hát, volt egy régi barátja, akit úgy neveztek, hogy Tony. Volt. Maga kicsoda? Tony. Az anyádat! Megléptél a csajommal, te kacsák! Hogy rohadjál meg! Mit tudsz rá, A csaj volt a hibás ember. Igen, és miért? Hát mert ők a fiúk minden alkalommal kapnak. Igen? Igen? Na most tőlem fogsz kapni, kacsák! Megöllek! Ne bántsál, csajt verjed el! Hát... Verném, ha itt lenne. Idióta! Megadjam a címét! Na jó. Jó van. Elég volt. Szerintem béküljünk ki. Szerintem is. Egy feltétellel. Mondjad. Anyád! Oké. Most már menjünk sörözni. Sörözni? Te fizeted? Ja. Oké, nem érdekel. Menjünk már! Hol a kocsi? Ó. Baj, itt kellett volna. Na mindegy. Ott egy kocsi. Hát nem tudom, szerintem nem kéne annyira lopni. Lopni? Miért? Ne. Hát, hogy nyitva van. Mondjuk. Na akkor. Gyakorlatom van ebben. Ez nagy gyakorlat volt, meg kell mondani. Stoppolunk inkább. Álljon meg! Elvinne minket a bárba? Gyerek ide, idióta! Én ülök előre! Na. Nem tudom, mi lesz az ára, de azt Tomi fizeti. Cody, nem hoztál magaddal véletlenül egy pisztolyt? De. Van nálam egy fegyver. Nem alkalmas használni. Nincs fejbe magad. Lőjem fejbe magam? Miért magamat? Miért ne téged? Mert hoztál magadnak. Mindegy, úgyis te fizeted a sört, úgyhogy élve kell lesz.
Jó, én addig alszok egyet, jó? Jó cakát kocsog. Jó éjszakát! Vaj, mikor érünk már oda? Na, lerobbantuk, vagy mi van? Na, azért. Biztos elálmosodott a sok kocsizástól. Hát, Köszönjük. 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 Viszlát. Viszlát. Nem Viszlát. adtunk neki zsazsót. Lehet, hogy elfelejtette. Örülj neki, legalább nem fogy a zsuzsunk. Ja. Aj. Hosszú volt az út. Ah, Ja. gyertek, gyertek. Én leszek az Majd Majdnem ja, ott vagyunk vagyunk. vissza. Bakker előbben, nem áll! Elér, azok ne! Én vagyok az első. Suliba is én futottam gyorsabban. Ah, jó van. Nem futottam, csak kocogtam. Ugye? Jó van. Ki hol alszik? Hát nem, Én itt hogy vagytok a... vele, de én a kanapén alszom. Jó, akkor én lent. Ja, igen, a kanapén. Jó van. Vagy nem is tudom. Jó, Jó, éjszaka. mindegy. Aludjatok, ahol akarok, én leülök gépezni. Menjünk fel Facebookra. Jó van, szerintem én alszok. Jó van, jó cakát. Jocakát. Jaj, na. Hol van Tomi? Hol van Kodi? Kinézek. Hát ugye elmentek sörözni. Hol lehetnek ezek? Hát a teraszon nincsenek. Ott a Tomi! Joe Jackson! Te mit csinálsz? De jó. Mi a fasz? Poker, mit keresel itt? Jaj. Jó. Mit csináltál ottan? Miért kezdted a folyót? Nem, csak vizsgáltam, hogy mi van benne. Saját húgyodba beleugrasz? Foly. Nem hiszem el. Jó van. Na, hol van Kodi? Elment hajókázni. Kodi! Ó, az ő? Azt hiszem. Hello! Jö! Tudtad, hogy Jackson ide húgyozott a tóba? Pont átmentél rajta. Merek ugrani. Gyorsan. Ne ússzál már a húgyban! Fúj, fúj, fúj. Pont oda! Fullos is. Fúj. Fúj. Na jó van, akkor elmegyünk sörözni. Aha. Ja, menjünk. Jó van, nekem van söröm, csak már meleg. Én is elvégeztem a dolgom, hogyha nem volt. Jó. Egy kis kólát iszok. Ősz. Na jó van. Van egy jó ötletem. Menjünk el hajóval. Hadzsimi. Kám 8. Jó van. Majd vezetek én. Jó. Tudok egy jó helyet Los Santosba. Jaj, Bakker, elérni, hogy ilyen gyorsan kiesek a motorból. Én is. Szívás. Mit piszkálod ott a kormány, te írte? Várja, hol lett? Francba, kiesek. Gyorsan! Menjél a... Remélem jól tudsz úszni.
Mert még valószínűleg sokszor fog ilyen előfordulni. Na jó van. Menj lassabb. Lassabban, ez olyan lassú. Jaj, Hú. jó. Bokker, megint kiesek. De szaró. Milyen szarú vezette? Hát jobban, mint te szerintem. De akkor én miért vezettem? Na most már jó. Így vezették, jó. Jól van. Nos, emberek. Én ki fogok esni. Hát hova megy olyan turbózva az a hajó? Wow. Hát... Tony, nem tudom. Mennyire ismered ezt a várost? Nem tudom, de álljál mennem, mindjárt kiesek, hogy így. Az ott komolyan egy repülőhajó? Az UFO vagy mi? Nem tudom. Nézzük meg, srác. Ó, bakker, pedig itt a söröző. Itt egy kalózhajó. Zsír, menjünk fel rá. Vagy várjunk, van egy jobb ötletem, menjünk be a sörözőbe, aztán majd ott megisszuk. Ne, várj, leestem. Hú. Komolyan ilyen bénán vezetek? Igen. Oké, akkor menjünk gyorsabban. Ne menj gyorsabban, meg kiesünk. Ouch. Te tudsz létre mászni? Én nem tudok. Én tudok. Bokker, felugrottam a lámpára. Én is. Szerintetek én mekkorát tudok ugrani? Nem tudom. Én minden esetre mászok a létrán egyet. Bakker! Tiszta Látom, olaj. hogy tudsz annyira mászni a létrán. Ott egy Szerintem ez... repülőhajó van, vagy képzelődök. Szerintem csak képzeltük, mert én most már nem látom a szellemhajó. Az előbb pedig Hát én ott sem. volt. Na mindegy. Jó, szerintem hagyjuk ezt a létrát, mert tiszta olaj. Nem tudom. Vagy csúszik csak úgy simán. Vagy vizes. Tököm tudja. Még nem tudom. Most már Vagy azt is elúgyazták. hát lehet. Hallod? Mit keres itt mögöttünk az a repcsi helikopter? Ott megy. Úgy, de... Úristen, Oké. mit van ebbe a városba? Hát... San Andreas nem éppen a nyugalom városa. Mennyi nem videózunk? Jó van. Kokusban maradsz. Bokker, ne vezessél már, én ki fogok esni, állj meg! Videózunk. De lassan! Jó van. Na, így jó, így menjél. Zsák utca. Mennyire vagytok jók a falmászásban? Én jó vagyok benne. Értem. Akkor tü-tü-tü-tü-tü-tü. Go, go, go! Aha, az jó. Azaz, én feljöttem. Király, a hajó Egy megvár. kocsit kéne, Szóval- nagyon. Még Már csak egy kocsit iszok kéne kólát, keresni. még nekem maradt még egy kicsit. Nekem már nem. Stoppoljunk. Oké. Ott van egy helikopter. Várjon! Álljon meg! Várjon! Várjon, gyerünk le! Szállj! Kérem, szálljon le! Szálljon le! Szálljon le! Köszönöm. Köszönjük! Aj, de mindig előlünk. Várjátok, bazzeg! Jó. Itt vajtad az ajtót, te barom! Jó ez úgy. Jó van. Mindjárt kiesek, de nem baj. Hogy vezet ez?
tudom. Mindegy. Köszönjük. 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 Ott is van a söröző. Ha nincs olyan messze. Én leszek a leggyorsabb. Ha. És én a legrosszabb. Üljünk be egyet. Jó van. Ha itt van, akkor ne hagyjuk ott. Hey. Mit keres itt? Tudom. Menjünk be. Jaj. Jaj, hát Jó. nem tudom. Jaj. Hát nem vagy, nem tudom, hogy vagytok vele, srácok, de én Jaj, berúgtam. Álintó szerelmem, légy az enyém! Jó, Istenem. Jaj. Jaj, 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 jaj. Hova is lát? Összepusztulok. Alig tudok lenni a lépcsőn. Oj. Mi a Mi a franc? jaj. Csaruk! Magyarodjunk normálisan. Mi? Ezeket fel. Oké. Kodi, rakd fel a kezedet. Nem kell. De... Nem, Már de hát... föl. De mi lesz? Igen, most Nem van. akarok meghalni. Én se. A börtönbe sem. Jó volt veletek. Tudom. Mit akar maga vizsgálni? Mit akar maga? Hát nyomjon ide! Maga hülye! Én nem Úgy csináltam akarsz? semmit életemben, Úgy csak akarsz, de hülye megöltem mindenkit majdnem. Fújjon bele. Mibe fújjak bele? Hát... Bele fújtam. Bele fújtunk. Úristen, Tomi kilőtte a drogot. Oké. Belőlem csak a sör árad. De... Tominak a drog De... és a sör egybe. Mi? Kocsiba? Kocsiba? De... Oké, megyünk, gyerünk, be a kocsiba, De mit? be a kocsiba. Ne. Oké, be a kocsiba. Hát bakker, Biztos úr. ezt elcsesztük. Srácok, Aztán. csak semmi pánik. Meg fogunk dögneni! Meg fogunk töklenni! Aj, még mindig tök részeg vagyok. Na jó, én alszok egyet. Jaj.